A hétvégén már birtokba is vehették a látogatók a régi Vidámparkban található kalandparkot. A létesítmény mindig is népszerű volt a látogatók körében, erről a gyereknapi forgatagon is megbizonyosodhattak az üzemeltetők. Arnold Miklóssal, a DVG ZRT szolgáltatási ágazatvezetőjével beszélgettünk a múlt hétvégi nyitásról és a kalandpark jelenlegi állapotáról. A gyereknapot követően június elején járt le az egyéves, minden évben megszerzendő egyéves engedélye a kalandpályának. Úgyhogy június elején, illetve az már előtte is nekiálltunk természetesen itt versenyeztetések és egyéb dolgoknak a lefolytatása szükséges, tehát nekiálltunk a pályának az éves szokásos rutinszerű felújításának. Idén egy kicsit bővítettük a tavalyi évhez képest, idén kértünk egy műszeres vizsgálatot is a faoszlopokra, amelyek nagyon jónak bizonyultak. Az ágazatvezető azt mondta, a szakemberek a megfelelő vizsgálatokat és igazítási munkálatokat követően az összes szükséges engedélyt megadták. Így a kalandpark maximális biztonsági feltételek mellett fogadja a látogatókat. Illetve a szokásos módon megtörténtek a felszereléseknek a biztonságtechnikai felülvizsgálata, a kötőpálya oszlopainak a mozgásának a felülvizsgálata, és elvégeztünk egy általános karbantartást, amelyik magában vonza az ilyenkor szokványos dolgokat, a mászásnak köszönhetően a feszítő drótok, egyebek azok megnyúlnak, ezeket egy kicsit utána kell igazítani. Úgyhogy a pálya a hét folyamán itt voltak innen a megfelelő hatóságok, akik az engedélyek kiadják, és a héten megkapta az engedélyt erre a szezonra való működésre. Arnold Miklós azt mondta, a tervek szerint a terület, amíg az időjárás engedi, nyitva áll majd a látogatók előtt. Az eddigi pozitív visszajelzések alapján a városlakók kedvelik a pályát, így rendkívül sok látogatóra, illetve visszatérő vendégre számítanak. A gyereknapon ott kapott egy igazán nagy használatot végre a pálya, illetve ott sok pozitív visszajelzés is jön. Bízunk benne, hogy ez az egy hónapos kiesés, amíg most nem üzemelt a kalandpálya ilyen módon, ez nem okoz egy különösebben nagy kiesést. Én azt gondolom, hogy a nyáron, illetve az előttünk álló hétvégéken az őszig, amíg az idő engedi, addig sokan fognak kilátogatni a pályára. A nyitvatartásunk az elsődlegesen most a hétvégén lesz nyitva, a szombat-vasárnapi napokon délután 2-től este 7 óráig, de a kalandpályának a Facebook oldalán, a Dunaújvárosi Kalandpark, amelyik Dunaújvárosi Kalandpark néven fut, annak a honlapján van egy telefonszám, hogyha valaki csoportosan vagy előre bejelentkezve nagyobb létszámon szeretne jönni, akkor megoldható az is, hogy hétköznap fogadjuk a vendégeket. A régi Vidámparkban található kalandpark az előzetes tervek szerint minden szombaton és vasárnap délután 2-től egészen este 7 óráig várja a látogatókat. Előzetes egyeztetés alapján nagyobb csoportok, baráti társaságok is igénybe vehetik a létesítmény szolgáltatásait, akár a hétköznapokon is.